Hello mindenkinek, ez itt a Tommy Gaming, illetve megpróbálok a kamerába nézni, meg is van oldva. Na, ez itt a Tommy Gaming, igazából ez a csatorna nevéből is látszódik, hogy ez egy gamer csatorna, játékokkal fogunk foglalkozni. Ö, hát, aki elsőnek nézi ezt a csatornát, annak üdv, és aki pedig már visszatérő emberke, annak üdv viszont. Uh, Kezdjük ott, hogy hát milyen sorozatok lesznek, illetve milyen témájú sorozatok lesznek. Igazából ez a Tommy Gaming egy kisebb gamer csapat, nagyon kicsi. Én vagyok a főszerkesztő, Lucky Tominak hívnak, velem lesz még Alex is, és még sokan mások. Velük majd később vlogokba, illetve sorozatokban majd még megismerkedtek. Na, szóval, akkor kezdjük ott, hogy milyen sorozatok lesznek. Még a mai napon fel fog kerülni egy olyan videó, amit úgy nevezek, hogy Skype Cast. Ez már hát annyit kell tudni rólam, hogy sok régi csatornám volt, amikben nagyobb sikerekkel, kisebb sikerekkel elsajátítottam a YouTube használatát, technikai eszközök használatát, és itt a Tommy Gaming csatornán pedig megfogom és most ki fogom fejteni azt, amit eddig tanultam. Igazából rengeteg videó ötlet van itt a fejembe. Rengeteg játékkal tudnék játszani, én nagyon szeretek játszani mindenféle játékkal. Ugye van itt a PC-m is, illetve van a Xbox 360-om is, amin úgy szintén sok játék van. Én általában meg szoktam venni a játékokat, a programokat nem mindig, de néha. Igen, egy kicsit furának tűnik, mert mindenki letölti a játékokat, meg ilyesmi, de nem szoktam, még PC-re is megveszem. Na mindegy, skippeljünk. Egy nagyon fontos sorozatom az a Skypecast lesz, amiben összegyűlünk Skype-on, és összegyűlünk és haverokkal beszélgetünk, főleg gamer témákról, de akármiről, tehát ami csak az eszünkbe jut. Mit tudom én, ételekről, italokról lesz benne kvízműsor, különböző játékok, és amit akartam mondani, ja igen, hogy nagyon-nagyon szeretek játszani, ám a jelenlegi gépen, PC-m ezt nem engedi meg nekem, hogy a mai játékokkal játszak. Így hát még ebben az évben kapok új PC-t, nagyon-nagyon várom már. Az új PC-ről majd egy későbbi vlog videóban beszélgetek, hogy nagyjából mit tervezek, hogy benne lesz, és kérem a segítségetek is, mert igazából nemrég kezdtem el értegetni egy kicsit a gépekhez, azelőtt nem nagyon értettem a gépekhez. Szóval is spontán összeraktam egy-két gép verziót, mivel nem úgy veszem meg, hogy egybe van készen, hanem külön-külön. Na közben akkor hát sorozatok, hát ugye lesz ez a Skypecast, amiben srácokkal hűlünk egyet, a Twitch.tv-n a társcsatornánknak minden vasárnap lesz egy live műsora, amiben különböző játékokkal fogunk játszani, Minecraft-tól kezdve Counter-Strike, Sourcig, Counter-Strike Global Offensive, R-Factor, stb. Ezekből ugye lesz sorozat is, rengeteg Minecraft sorozat lesz, amit már picit unok, de attól függetlenül nagyon jókat lehet vele szórakozni, és hülyeségeket lehet rajta beszélgetni. Tegnapi live-ot, mert tegnap is volt vasárnapi live, annyit kell tudni, most megrázott a hideg, annyit kell tudni a vasárnapi live-ról, hogy vasárnap, nem mondod, hogy vasárnap kezdődött, hanem minden, vasárnap magyar idő szerint. Ja igen, ezt szinte minden egyes ilyen órás kijelentésnél fogom hangsúlyozni magyar idő szerint, mert én romániai vagyok. Szóval nekem plusz egy órát mindig rá kell. Na mindegy. Tehát magyar idő szerint 6-kor kezdődik, és olyan 9 előtt 9-kor lesz vége. Ebben benne volt például most beszélgetés, Counter-Strike, Team Fortress, Minecraft, stb. Mit mondjak még nektek? Lesznek különböző tutoriálok, mindent, amit csak kértek, megfogom és felrakom, illetve... Hát igen.
nyáron tervezek, tehát akkor tudok majd többet mondani a sorozatokról, meg ilyesmikről, amikor meg lesz az új gép. Mert az új géppel azért, az egy jó gép lesz. Tehát akkor amondó vagyok, hogy ez a Tommy Gaming. Itt fent találhatóak végig a linkek. Hát igen, a YouTube már megint megváltoztatta a külsejét, szóval keressétek meg ott valahol. Itten lehet subscribe-olni, illetve alól komment, ha a csatornáról nézel, ott vannak lent a videók. Na jó, komment, like, szokásos. Akkor én Lucky Tommy voltam, nézzétek a Tommy Gaminget. Ja igen, nem lesz mindennapos videó, ám például most pont úgy összejött, hogy most minden nap lesz, igen, ezen a héten szinte minden nap lesz videó. Akkor mondom is az elkövetkező 3 napnak, hogy mik lesznek. Ugye ma van egy Skypecast, holnap lesz egy challenge. Nem. Jó, én most azt mondtam, mindegy. Tehát ma lesz egy Skypecast, holnap lesz egy Skypecast, aztán szerdán pedig egy challenge videó, amit egyelőre nem árulok el, mert az egy nagyon cucc videó lesz. Csütörtökön pedig egy gameplay sorozat lesz, doppergést, Skyblock, pang. Na jó, akkor én Lucky Tommy voltam, ez pedig itt a Tommy Gaming. Szevasztok! Még mindig megyen? Hunk kell ezt leállítani, mert